Nézd, körbe-körbe-körbe mész. Körbe. Mindenki szív. Beszív. Kifúj. Eltűr. Mindenki beszív. A Föld. A Merkur. Vénusz. Mars. Én meg csak nézem, ahogy a jobbomba Mars. Marokra fogom a kötelet a kezem körül, és húzom előre. Ha már hozzád vagyok láncolva, legalább jussunk dűlőre. De ha téged nem érdekel a mi jussunk, csak a sajátod, és a történelem könyvekből is a tényeket is sajnálod, bár én azért kívánom, hogy ez bárcsak ne a történelem átírásáról szólna, hanem a halott fákról, amikre a nyomdafesték kerül. De persze nem arról szól, mert Budapest tüdeje meg ürül, és fogy a zöld. És műveled a kerted, amit a torkunkon lenyomsz. Pedig egyre szürkébb és keményebb, mert lombja a törzse már beton. És ami lenne benne a lényeg, hogy a kertről ne csak kertelés legyen, hanem társadalmi párbeszéd. Ne csak pár fogadalom, meg pártbeszéd. Vagy ha már pár beszél, a többi hallgasson. És a homály ráterepül a városra, mint smogfelhő. A mérgező részecskék észrevétlenül jutnak el az agyadba, és hallgatsz. Mert közvetlenül nem érzed a fájdalmat magadon. Hallgass, hallgass, hallgass! Nem fáj fejed eléggé. Hallgass, hallgass, hallgass! Ha nem fulladozol eléggé. Hallgass, ha úgy érzed, beletörődtél. Hallgass, ha néha elfelejted, hogy kezeden a kötél. Képernyőn vetítik, ahogy másoknak beletörik a bicskájuk. Te pedig ülsz a villódzó fény előtt, és a homályban, és beletörődtél. Már mind látjuk. Beletörődés, vagy inkább beletoródás. Feltorlódni toró nyomában, megkapaszkodni a moralitás talajában, vagy legalább beszélni róla. Azt mondják, sok betegség attól is kialakulhat, ha az ember magába folytja a fájdalmait. Ezt hívják lélekszemétnek. Bár én nem szoktam szemetelni, mégis egyszer termeltem több tucat felgyülemlett haragdarabot. Az orvosok epeköveknek hívták őket. Az volt az egyetlen időszak, amikor epét köptem, mert a gyűlölködés nem megoldás. Kivéve, ha rímesen, ragosan és szóviccekkel csinálod. És én még mindig nem szeretek epét köpni. De néha muszáj a beletörődésbe beletörni mások beletört bicskáját. Hogy nézd, az összekötött kéz között is elfér egy toll. Nézd, rád is szüksége van a kertnek. Mert ha a bárányok hallgatnak, és csak legelnek, nem lesz ebből csak birkaiskola. És szépen manikűrözött fű, betontömbök között. Írd hát és mondd, hogy bár a körforgás örök, ne szívjon már mindenki. Szívjanak inkább ők, vagy szívjunk inkább együtt.